Azt hiszem, hogy ebben a visszályok szabdalt a magyar politikában, ha van valami, amiben mindenki egyetért, az a munkára vonatkozik. Az az, hogy ha munka van, akkor minden van. Hogy a munka az a tényező, amely ennek az országnak, ennek a nemzetnek, ennek a társadalomnak stabilitást képes adni. Hogy a munka az, ami képes létrehozni egy erős és széles középosztályt. Akinek munkája van, az bekerülhet a középosztályba, az előre haladhat a középosztályban, az megmenekülhet attól, hogy még válság idején is kicsússzon a tisztes polgári létből. A munka az alapja a polgárosodásnak. Ebben azt hiszem egyetért Magyarország valamennyi lényeges, számon kérhető, komolyan vehető politikai ereje és pártja. És itt aztán hirtelen elkezdenek élesen ketté válni a dolgok. Két világkép, két választható jövő áll szembe ma egymással, hamarosan választható jövő áll szembe egymással, hogyha elemezzük a kormányon lévők és az ellenzékben lévő demokratikus erők közötti véleménykülönbséget. Mert innentől nagyon eltér a vélemény abban, hogy hogyan kell a munkaügyét szolgálni, hogyan kell munkahelyet teremteni, létrehozni Magyarországon, hogyan kell munkába segíteni és munkában tartani embereket ebben az országban. És a nagy különbséget talán úgy tudnám megfogalmazni, hogy ami most zajlik Magyarországon, az egy jövő felélő politika minden szempontból, és ezzel szemben áll a fenntarthatóságon alapuló jövőkép. És amikor zöld munkahelyekről, fenntartható gazdaságról, új zöld New Deal-ről beszélünk, próbáltam lefordítani ezt, egy új társadalmi szerződésről beszélünk, akkor abban tudunk alapvetően másként gondolkodni, újdonságot, fordulatot hozni ennek az országnak az életébe, hogyha a fenntarthatóságot állítjuk a középpontban, a következő időszakban. A fenntarthatóság egy széles fogalom, talán szélesebb, mint amit szűken zöld értelemben vesznek rajta. De hadd menjek végig azokon a szempontokon, amelyek szerint meg tudom önöknek mutatni, hogy a nemzet jövője szempontjából fontos ügyekben miért fenntarthatatlan az, ami történik. Azt hiszem, ebben a teremben mindannyian egyetértünk, hogy Magyarország jövője, és erről beszélt Bütikofer elnök úr is, hogy a tudás gazdaságban van. Hogy ennek az országnak a jövője azon múlik, hogy a mi gazdaságunk hajóját hozzá tudjuk-e kapcsolni ahhoz a flottához, amely Európa közepén, gazdasági, szellemi közepén a tudás gazdasággal menekül a globalizáció vízözöne elől. Hiszen a tudásgazdaság az, amivel az olcsó munkaerő kínálatot ellensúlyozni lehet, amivel azzal versenybe lehet szállni. Szóval a tudásgazdaság az döntő. De beszélhetünk-e fenntartható tudásgazdaság építésről abban az országban, ahol a felső oktatásban a 3 évvel ezelőttihez képest majdnem 1/3 kevesebben jelentkeznek. Beszélhetünk-e tudásgazdaságról abban az országban, ahol a nemzetközileg összehasonlítható PISA teszteken drámaian elkezdett romlani a magyar iskolák közoktatás teljesítménye. Beszélhetünk-e a tudásgazdaság irányába menő kormányzásról, ahol csökkentik az oktatás kötelező életkorát, és nem növelik, mint ahogy az általunk is vállalt európai egyezményekben van. Azt gondolom, hogy ami az oktatásban pénzügyi és oktatáspolitikai szempontból történik, az a fenntarthatatlanság irányába viszi Magyarországot. Aztán van egy másik dolog, amely a fenntarthatatlanság jele és egyben következménye, ez pedig az elvándorlás és a fiatalok magas munkanélkülisége. Tudják, ahonnan elmennek a fiatalok, onnan elmegy az élet. És Magyarország fenntarthatatlanná válik, ha nem tudjuk megfordítani azt a folyamatot, amelynek eredményeként
A kormányzati becslések szerint is vagy 500 000-en hagyták el az országot az elmúlt néhány évben. Fiatal és középkorú, nagyon képzett, vagy nagyon kockázatvállaló, vállalkozó kedvű fiatalok. Azok, akik ha itthon lennének, akkor a vállukon vinnék ezt az országot a felemelkedés útján. Most máshol kell, hogy keressék a boldogulást. Tudják, ha ők most itthon lennének, ha az 500 000 ember itthon keresne munkát, akkor ez az ország fölrobbanna a feszültségtől. De ha nem jönnek haza 3-4-5 éven belül, akkor ez az ország összedől. Mert a nyugdíjrendszerünk, az adórendszerünk, a demográfiánk, az nem fenntartható ő nélkülük. Kiürülnek az óvodáink, ha ők nem jönnek haza. És nem fenntartható például a közmunkarendszere sem. Értem én, hogy választások előtt az adófizetők pénzét be kell csatornázni abba, hogy néhány hónapig foglalkoztassunk embereket, vagy éppen sehová nem vezető álképzésekben vegyenek részt télen, megalázó módon. Értem ebben a logikát, de értelmetlennek tartom. A közmunka nem a fenntarthatóság irányába hat ebben az országban. A közmunka valójában a munkanélküliség új elnevezése. Új, költséges és sehova nem vezető módja. És fenntarthatatlan ebben az országban az adópolitika is. Az az adópolitika, amely az egykulcsos adózással már az elmúlt néhány évben is több mint 50 000 munkahelyet számolt föl a fenntartható, a versenyszférában. Az az adópolitika fenntarthatatlan, mert Magyarországot kivezeti a versenyképes országok sorából. Mint ahogy fenntarthatatlan az a kormányzati megközelítés, amely azt gondolja, hogy a gazdaság növekedése az az állami nagyberuházásokra, az államosított vállalatokra és az állam által mesterségesen támogatott, életben tartott és hízlalt kegyencek vállalkozásaira alapítja. Nem. Versenyképes gazdaságot a kis- és középvállalkozásokra, a magántulajdon szentségére és a magánemberek, a vállalkozók innovációjára lehet alapozni. Jól mutatja ezt a versenyképességi rangsorban elszenvedett 10 néhány helyes visszaesésünk, amelyet az elmúlt 3 évben szenvedtünk el, hogy Magyarország esélyei hogyan mennek tönkre, és az ország gazdasága hogyan került fenntarthatatlan pályára. És persze ez látszik az úgynevezett makroadatokban is. Az az ország, ahol a beruházások nem érik el most már 3. éve az amortizáció szintjét sem. Hogy egyszerűen fogalmazzak, ahol több pénz megy ki a gazdaságból, mint amennyi évente belemegy. Az az ország arra van ítélve, hogy a gazdasága zsugorodjék, és ez nem valami fajta egészséges, a túlzott, káros növekedést megakadályozó zsugorodás, amiről Bütikofer elnök úr is beszélt az előbb, hanem ez az ország tartós növekedési képességének a felszámolása. Ha a gazdaságból megy ki a tőke, akkor az a torta, amit évről évre előállítunk, az egyre kisebb lesz. Ha egyre kisebb a torta, az egyre kevesebb munkahelyet jelent. Egy egyre kisebb, egyre rosszabbul élő országot, és egy egyre inkább az újraelosztásért veszekedő, a mások torta szeletéből elvenni akaró társadalmat. És ezt a fenntarthatatlanságot mutatja az is, hogy az előbb említett okok miatt a magyar gazdaság, bár most a választások előtt kicsit pumpálják a lufit, de valójában már a jövő év után visszatér a 0,5% körüli növekedési szintre. Most a paksi államadósságról még nem is beszéltem. És persze, ha fenntarthatatlanságról beszélünk, akkor muszáj egy mondatot mondanunk a nyugdíjrendszerről is, amelyben 3 évvel ezelőtt a GDP 10%-át kitevő összeget vett el és szórt ki a nyugdíjrendszerből a kormány, és ezzel megint fenntarthatatlan pályára tette a magyar nyugdíjrendszert. Ezek a magánnyugdíj megtakarítások, még ha nem is volt hatékony a rendszer, de a jövőbeni nyugdíjak 20-25%-át voltak hivatottak fedezni. Annak a középgenerációnak és fiataloknak, akik most dolgoznak, akik most fizetik a nyugdíjakat, nyugdíjjárulékot, az ő jövendőbeli várományukból, nyugdíjvárományukból ez a kormányzati lépés 20-25%-ot. 3-4 havi nyugdíjat vett el. Ez hiányzik. Ez a nyugdíjrendszer így módon fenntarthatatlan,
és jól jellemzi ennek a kormánynak az utánunk az özönvíz típusú politikáját. Mert az Orbán kormány jelmondata ez is lehetne. Utánunk az özönvíz. És ennek az utánunk az özönvíz politikának a legfényesebb példája az, ami mostanában tölti meg a sajtó lapjait, a paksi beruházás. A paksi beruházás, amely mint csebben a tenger megmutatja az összes hibáját, téves hozzáállását, a nemzeti érdekkel ellentétes hatalmi alapú politizálását az Orbán kormányzatnak, a fenntarthatatlanságát annak, amit csinál. Hiszen Pakson a hézagosan rendelkezésre álló információk szerint most egy olyan beruházás készül, amely olyan áramot állít elő, amelyre Magyarországnak nincs szüksége, de mint ahogy az előbb a Bütikofer elnök úr előadásából hallottuk, Németországnak sem kell, pedig erre hivatkoznak. Szóval fölösleges energiát fogunk előállítani drágán. Körülbelül 2-szer olyan magas áron, mint amennyiért ma egyébként mondjuk az áram tőzsdén akár jövőbe mutatóan áramot lehet venni. Fölös energiát drágán, amelyet mindenfajta versenyeztetés nélkül akarunk rábízni egy beszállítóra, úgy, hogy a beszállítás, a külföldi beszállítás mellett mintegy 1400-1500 milliárd forintnyi magyar beszállítóhoz jut majd megrendelés. Már látom szemeim előtt azt a képet, amikor a jelenlegi miniszterelnök feláll a parlamentben és megvédi azokat a fontos magyar nagyvállalkozókat, akik már az elmúlt időszakban is profitáltak az összes beruházásból, a közgépbirodalmat és társait. Ekkora pénzből, ennek a pénznek a töredékéből tartósan el lehet torzítani a magyar politikai rendszert az ebből kiszivattyúzott magánérdekből, sajtóba fektetett pénzekből. A környezetvédelmi hatásokról nálam itt sokkal avatottabb szakemberek és politikusok ülnek, de ha igaz az, hogy duzzasztó művet kellene építeni a Dunán Paks alatt, akkor én bajai gyerekként hadd mondjam azt, hogy akkor most én csatlakoztam a zöld mozgalomhoz. És persze fenntarthatatlan ez a beruházás abból a szempontból is, hogy az adósság, az a 10 milliárd eurónyi adósság, az lényegében pontosan megegyezik, forintra megegyezik azzal az összeggel, amit a nyugdíjpénztárak államosítása kapcsán elvettek, arra hivatkozva, hogy csökkenteni kell az államadósságot. Persze ennyivel nem csökkent, hiszen annak a pénznek közel felét elégették valahol a költségvetési hiányban, de az a növekmény, amelyet az oroszoktól felvett államadósság jelentene Magyarországnak, az azt jelenti, hogy az ország adóssága megint olyan magasra szökne, amitől az ország finanszírozása kockázatos, drága és veszélyes lenne. És persze Paks kapcsán egy dologról mindenképpen beszélnünk kell. A paksi beruházás szembe megy azzal a nemzeti érdekünkkel is, hogy Magyarországot függetlenítsük energiaellátásában, hogy ne egy irányból próbáljunk beszerezni mindent, hogy ne minden tojást egy kosárba rakjunk, ahogy a régi bölcsesség ezt tiltja. Ezzel is ellenkezik. Az világos és érthető, hogy Oroszországnak miért jó ez a tranzakció. Üzleti érdekük és geopolitikai érdekük. Nem rájuk haragszunk. Mi arra haragszunk, aki Magyarország nemzeti érdekét elárulva, azzal szembe menve, minden józan ész alapú érvne szembe menve, pusztán hatalmi érdekből ilyen megállapodást köt. Miért mondom, hogy hatalmi érdekről van szó? Azért, mert a hiányos információkból, ami eddig összerakható, az alapján az látszik, hogy a paksi beruházásnak egyetlen logikus magyarázata van. Az, hogy az orosz beszállítóktól beszerzett gáz árának csökkentése, amelynek első lépcsőjét már ősszel láttuk, és lehet, hogy nem sokára újabb lépcsőt látunk, az egyetlen mód, ahogy egy ideig még átmenetileg fenn lehet tartani a rezsihazugságot. Ez az olcsóbb gázár az, ami finanszírozni képes a rezsihazugságot, vagy éppen a rezsicsökkentés újabb fordulóját. Választások előtt. Már egy éve mondom, hogy ennek meg lesz a böjtje, hogy meg fogjuk fizetni az árát, hogy valamilyen formában rezsiadót fognak fizetni a magyarok. De azt álmomban nem gondoltam,
hogy még az unokáink is fizetni fogják a paksi beruházás hitelének törlesztésében, a magasabb paksról jövő energiaárakban. Azt álmomban sem gondoltam, hogy ekkora csapást mér a saját kormánya Magyarországra azért, hogy most a választási esélyeit rövid távon növelni tudja. Nem beszélve arról tudják, hogy van az a régi drogdíler stratégia, hogy elmennek az iskola környékére, és a gyerekeknek ingyen adják az első néhány adag kábítószert, hogy amikor már hozzászoktak, akkor majd extra árat kérhessenek érte. Az átmenetileg, mesterségesen, politikai okokból nyomott gázárnak hasonló módszere van. Ezt látjuk Ukrajnában, ezt láttuk Belorussziában. Nagyon veszélyes Magyarországot ebbe a díler stratégia csapdába bevezetni. Orbán Viktornak miniszterelnökként ebben nagyon súlyos, személyes felelőssége van. Magyarország jövőjét és nemzeti érdekeit teszi kockára azért, hogy a hatalmát megpróbálja megőrizni tavasszal. De most a fenntarthatatlanságról akartam beszélni, és azt bemutatni önöknek, hogy a paksi beruházás a fenntarthatatlanság csimborasszója Magyarországon. Ezért, amikor Magyarország tavasszal választ, akkor majd kétféle jövő között választhat. Az utánunk az özönvíz stratégiája és a kemény, kitartó, szívós munkával elérhető, fenntartható gyarapodás stratégiája között. És ebbe a fenntartható stratégiába csak néhány példát hadd mondjak önöknek, amelyre a mi programunk, a mi közös programunk leteszi a voksát. Az egyik ilyen, hogy mondjuk egy paksi beruházással szemben mi az energiahatékonyságban hiszünk. Azokban a beruházásokban, amelyet egy részletesen kidolgozott, forintra fillére kiszámolt terv alapján évi 220 milliárd forint beruházással Magyarország összes társasházát, panelházát, régi építésű házát, gangos házát szigetelné. Egy átlagos lakás megtakarítása 30% lenne, és rögtön jönnének a zöld munkahelyek. Évente 10 000-nél több munkahelyjel gyarapodna elsődleges módon a munkahelyek száma ezen program eredményeként. Nem beszélve arról, ami az ezzel foglalkozó, ilyen termékeket előállító iparágakban megjelenő körülbelül további 10 000 új munkahelyet illetné. Ez már önmagában több, mint amit egy paksi beruházás képes lenne előállítani. Csökkentené az ország energiafüggőségét, olcsóbbá tenné a rezsit fenntartható módon, növelné a foglalkoztatást, és nem függne egyetlen egy magyar polgár sem attól, hogy az aktuális miniszterelnök éppen milyen lábbal kelt föl, kivel veszett össze energiahordozók vonatkozásában, vagy mit gondol az energiaárakról. Ezért mi Magyarországon a legjobb befektetésnek, a zöld munkahelyeket ösztönző, legjobb rövidtávú programnak az energiahatékonysági szigetelési programokat tartjuk, és erre részletes, kidolgozott programmal rendelkezünk. De a fenntarthatóság szempontjából talán a legfontosabb ügy az oktatás rendbetétele, a közoktatásé és a felsőoktatásé. Csak egy dolgot hadd emeljek ki. Mi azt gondoljuk, hogy szemben azzal, amit a mostani kormány mond, mi abban hiszünk, hogy mindenkinek, akinek a képessége, a tehetsége, a szorgalma ezt indokolja, annak ingyenesen kell egy alapdiplomát biztosítani. Hiszen versenybe állunk Ausztriával, Dániával és más országokkal, ahol ezt ingyen adják, és ahová most menekülnek el tehetséges magyar fiatalok. Ezért az alapdiplomát ingyenesen kell biztosítani azért, hogy elérjük azt a kívánatos 40%-os részarányt generációkban, amivel Magyarországon a tudásgazdaságot létrehozhatjuk. És egyébként indokoltnak tartjuk, hogy az elitképzésben, a mesterképzésben legyen egy szociális ösztöndíjjal kombinált, mérsékelt, észszerű tandíjrendszer. Azt elfogadhatónak tartjuk, de egy alapdiplomáig mindenkit el akarunk juttatni ingyen. És ha már a fiatalokról beszélünk, hogy legyen élet ebben az országban, mi azt gondoljuk, hogy garantálni kell minden 30 év alatti tartós munkanélkülinek, hogy vagy egy kezdő munkahelyet, vagy egy kezdő munkahelyhez vezető képzést biztosít neki az állam. Nem állami munkahelyet, versenyképes, fenntartható munkahelyet a magánszektorral való együttműködésben. És ennek a forrását Európai Uniós támogatásból meg lehet teremteni. Garantált munkahelyet minden 30 év alatti tartós munkanélküli fiatalnak
vagy garantált képzést, amely később munkához vezethet. Ez a kitörés abból a csapdából, amely az elvándorlást és az itthoni fiatalkorú munkanélküliséget illeti. És végül mindenfajta fenntartható növekedés alapja a beruházás. Nem a paksi beruházás, hanem olyan beruházás, amely innovációba, modern technológiába, versenyképes iparágakba, fenntartható közlekedésbe, a megújuló energiák és a ökológiai gazdálkodás erősítő agrárszférába megy. Az ilyen beruházás az, ami egyidejűleg teremt munkahelyet, és másik oldalról az országot ismét tartós, fenntartható növekedési pályára állítja. Ezért annak a gazdaságpolitikának, amiben mi hiszünk, nem a beruházók elkergetése, hanem a magyar kis, közép és a külföldi nagyvállalatokkal való megegyezésen alapuló beruházás, növekedés az alapja. Ez a titka annak, hogy tartós növekedés legyen. Beruházás a technológiába és beruházás a humántőkébe. Végül, hadd mondjam azt, hivatkozva az előttem szólóra ismét, mindez csak akkor lehetséges, hogyha a kormányzás stílusa is megváltozik. Ha nem diktátumokkal, a magyar polgároktól kapott mandátummal visszaélve az ő fejük fölött, a hátuk mögött, és őket sokszor zsarolva, megfélemlítve történik a kormányzás ebben az országban. Hanem akkor lesz itt új világ, hogyha létre tudunk hozni végre egy társadalmi szerződést. Hívhatjuk New Deal-nek is. Ha létre tudunk hozni egy társadalmi szerződést, amelyben ezekről a 4 éves cikluson sokszor túlmutató programokról meg tudunk egymással állapodni. Ha meg tudunk állapodni azokról a prioritásokról, amelyek mentén Magyarország összefoghat, félreteheti a mostani megosztottságát, és végre valóban úgy működhet, mint egy nemzet. Tudják, a nemzet az, mondta valaki, közös emlék a múltról, és közös terv a jövőre. Egy társadalmi szerződésnek ezt a közös tervet a jövőre létre kell hozni. És akkor még mindig megmarad az a feladatunk, amit most éppen mondjuk holnap a Szabadságtéren kell megvívnunk, hogy legyen végre közös emlékünk a múltról is. Köszönöm, hogy meghallgattak.